kenyérsütést ismertető receptekkel az a legfőbb probléma, hogy mindegyik túl van bonyolítva, főleg a videók. Gyúrják, kelesztik, újra gyúrják, hajtogatják, teljesen fölöslegesen. Én a következőképpen sütök kenyeret. 6 deciliter langyos vízben elkeverek 40-50 g nyersélesztőt, és 1 kg lisztben 10 g, vagyis 2 teáskanál sót. Összegyúrom, beledobom a sütőformába, 50-60 percig hagyom kelni, majd körülbelül 1 óra alatt 200 fokon megsütöm. Szerencsére az 1800-as évektől, amióta ismerjük, illetve tudjuk hasznosítani ezt az élesztőformás dolgot, azóta még a kovásszal sem kell bajlódni. Előtte ugye mindig szükség volt a kovászra, mert nem ismertük ezt a fajta megoldást, ezt a nyersélesztőt, porélesztőt, ilyesmit, és csak kovásszal működött, ami a mai napig is megmaradt olyan hagyományként. 2 darab 7 g-os porélesztő, az 1 darab 50 g-os nyers élesztőnek felel meg. Teljesen mindegy, melyiket használjuk, ugyanazt a hatást fogjuk kapni bármelyiktől. Most pedig sütésre fel. 6 deciliter langyos vízben elkeverek 2 tasak porélesztőt, tehát ezeket a 7 g-osokat, vagy 1 darab ilyen 50 g-os nyersélesztőt, ahogy mondtam az előbb, mert a 2 ugyanaz. Amint elkevertem és hagytam néhány percet pihenni, többet nem kell, mehet bele az 1 kg liszt. Hozzáadom a 2 teáskanál sót, és jöhet a dagasztás, vagyis inkább csak ilyen egyszerű összegyúrás. Addig gyúrjuk, amíg már nem csak az edényfalától válik el a tészta, hanem a kezünkről is ott maradnak a ragadáncsok. Ez nálam pontosan 5,5 percet vett igénybe. A sütőedényt, ami nálam konkrétan egy ilyen fazékszerű lábos, lisztezhetjük, olajozhatjuk, de én szeretem nem túl bonyolítani a dolgokat, ezért egyszerűen csak sütőpapírt teszek bele, és kész. Ez a része ezzel le van tudva. Aztán csak betesszük az alapanyagot a sütőformába, és hagyjuk körülbelül 1 órát pihenni. Letelt az 1 óra pihentetés. 200 fokos előmelegített sütőbe rakom. Miután elkészült, egyszerűen csak kiborítjuk egy ilyen vagy valami hasonló rácsra. És majd ezen hagyjuk kihűlni, hogy ne párásodjon az alja. Hogy tudjon levegőzni az alja, ne párásodjon be. És letakarom, én nem kenegetem vízzel, meg ilyesmi. Egyszerűen letakarom, és akkor a saját párájában meghűl, visszapuhul a bőre, és kész. Lássuk a végeredményt.
tökéletesen sikerült.